formációnk egy hattagú zenekar, melyben néha két állandó vendég is szerepel, ezek az akusztikus verziók. Közel 2004 óta, tehát lassan 10 éve működik a zenekar, 5 éve koncertezünk, túl vagyunk 130-140 koncerten, és ez egy nagyon érdekes videóklipünk, az Élet és a Show. A klip ötlete Pál Balázs agyából pattant ki. Én hajnal 3-kor, ahogy elkészültünk az anyaggal, a stúdióban azonnal átküldtem Balázs barátomnak, aki egy animátor, és az előző filmjében, egy rajzfilm sorozatban én szinkron ügyben dolgoztam vele. Én voltam a kétfejű sas. Átküldtem az anyagot 3-kor, reggel 6-ra kész forgatókönyvet küldött vissza. Meg is fogalmazódott bennem a kérdés, hogy ha ezt mindet 3 percbe hogyan fogja belerakni. És szóról szóra az egész forgatókönyvet, amit akkor hajnalban megírt, azt meg is csinálta. Hihetetlen. A zenekarunk közönsége elég hektikus, hogy úgy mondjam. Az 5 évestől a 72 évesig már voltak a koncertlátogatóink. Elsősorban természetesen a fiatalabb réteget szeretnénk megszólítani, azért is ez a képi világ, azért is ez a hangzásvilág. Természetesen a hangzáson folyamatosan kísérletezünk. A zenekarunknak, ha lehet ezt mondani, az arcpoétikája, hogy a népdalokat, a néptáncot és különböző művészeti egységeket, művészeti ágakat összefoglalva, ilyen a képzőművészet, vannak festőművész barátaink, akikkel közös koncerteket szoktunk létrehozni, festményeket kiállítjuk, illetve VJ által, video DJ által kivetítjük a koncertjeink közbe. Nagyon szeretném, hogy a fiatalok közelében cool legyen ez a népzene, tehát ne legyen ciki, mint régen a mi időnkben, illetve nagyon-nagyon szeretném azt, hogy olyan köntösbe öltöztessük, ami neki is tetszett.